Ezúttal egy nagyon egyszerű kit landolt az asztalomon, ebből, ha minden igaz, egy fémdetektor lesz, ha összeállítom. Mindössze 12 elemet, egy nyomtatott áramkört és két vezetéket tartalmaz az a kis tasak. Kezdő forrasztóknak jó gyakorlás lehet, mivel semmiféle nehezen beépíthető alkatrészt nem tartalmaz. A nyomtatott áramkör tartalmazza a fémet érzékelő tekercset, így azzal nem kell foglalkoznunk. Csak az elemeket kell a helyükre forrasztani, melyhez külön utasítást nem mellékeltek, de minden alkatrész helye szépen jelölve van, így nehéz összekeverni, mi hova kerül. Az apróbb alkatrészekkel kezdek, a forrasztáshoz pedig a nemrég tesztelt pákát használom. Illetve egy nézőm javasolta, hogy ha szivacsal fogatom oda az alkatrészeket, nem szükséges elhajlítani a lábát, mégis a helyén marad. Úgy látom, ez a módszer használható, szóval köszi a tippet! A tranzisztorok esetében elsőként a középső lábával odafogatva kicsit meg tudjuk igazítani, így szépen tudjuk pozícionálni a lapon. Az ilyen kétoldalas nyálkok esetében a furatok a lap belsejében is ónozva vannak, így akkor sikeres a forrasztásunk, ha az alkatrész lába körül mindkét oldalról azonos a forszem kinézete. Ezt folyatószer használatával, illetve gyakorlással tudjuk elérni. Az elektrolit kondenzátort és a berregőt, vagy ismertebb nevén a buzzert, polaritás helyesen kell behelyeznünk, de ez jelölve van a tetején, így csak a plusz a pluszra, és működni fog. Habár nem mellékelnek hozzá, de neten böngésze meg lehet találni a kapcsolási rajzát, ha nem lennénk biztosak az elemek helyében, vagy elemezni szeretnénk a kapcsolást. Egyes kitek tartalmaznak még egy ledet is, melyet párhuzamosan rákötve a berregőre, fényjelzést is ad, ha fémre bukkanunk. Elemtartót nem adnak a csomagban, így ránk bízzák, hogy a 3-tól 5 voltos tápfeszültséget lítium-ion vagy egyszerű ceruzaelemmel akarjuk biztosítani. Én a ceruzaelemet választom, ebből is két darabot. Mivel nem látták el kapcsolóval, amint belekerülnek az elemek, azonnal sikítani kezd a kütyű. De a potméter tekelésével el tudjuk hallgattatni. El kell találnunk azt a határértéket, melynél már nem sípol, de majdnem. Ha ez megvan, készen áll a fémkeresésre. Ha a közelébe húzok egy fogót, már is jelzi, hogy az bizony fémből van. De nem mondhatnám, hogy túl nagy távolságból érzékeli. Viszont fémdetektorral nem a leesett fogót szeretnénk megkeresni, hanem például egy láthatatlan szöget a fában, amit szeretnénk megmunkálni. A tűző kapcsot esélytelen, hogy észlelje, még ha hozzá is érintem, akkor se. A következő veszélyforrás egy szeg. Hát ezt sem különösebben akarja észrevenni. Esetleg csak a belógatjuk a közepébe, viszont akkor már szemmel is látható. Az egyen nagyobb, viszont ez már nyilvánvaló, hogyha benne van egy faanyagban, ez egy csavar. Amely egy elég nagy darab, és ezt már viszonylag könnyen észreveszi, de ezt is csak körülbelül 1 centiről.
viszont esetleg arra adnánk a fejünket, hogy a strandon apró pénzt keressünk, arra sem jó, mivel egy 20 forintost, ami viszonylag elég nagy, azt is csak 1-2 cm távolságból hajlandó észrevenni. Összességében egy projektnek jó, de nem adok rá túl magas értékelést. Mivel a nyomtatott áramkörből készített tekercs nem a legjobb formája ennek az alkatrésznek a megvalósításának, sokkal jobb, hogyha egy egyszerű vezetékből készítjük el a tekercset, ezért kipróbáltam olyan tekercsekkel is, de semmit nem javított a készülékem, egyáltalán nem érzékelte jobban a különböző fémeket. Egyébként az eladó ezt javasolja is a termék leírásában, hogy ha lehet, akkor cseréljük le ezt a tekercset egy másmilyenre, és próbáljuk ki azzal, hát ha jobb, de nem segített rajta. Ezért egy projektnek jó, mivel néhány alkatrész van rajta, ezért kezdők is könnyen hozzáfoghatnak, és hamar sikerélményük lesz azáltal, hogy összerakják, és érzékeli például a fogót, vagy valami hasonló nagyobb fémtárgyat. Viszont egyéb apró fémtárgyak keresésére, vagy bármi hasznos dologra, ez egyáltalán nem alkalmas. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, ha szeretnétek megépíteni, teszek egy linket a leírásban, ha tetszett, kedveljétek, hasonlókért iratkozzatok fel a csatornámra, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!